Sziasztok! Rajzoljunk együtt holdat! Kezdjük a sapkája megrajzolásával. Cikcakos vonalakkal kört rajzolva elkészül a pomponja. Ebből 2 ívelt vonalat húzunk, majd ezeknek a végeibe egy körbe téglalap kerül. Így készen is van a sapkája. Rajzoljuk meg a holdat 2 nagy ívelt vonallal, amik így egymásba futnak. Rajzolhattok neki szemet, szájat, mintha aludna. Rajzolhatunk mellé egy csillagot is. Kijelölöm az 5 csúcsát, majd ezeket összekötöm. Neki is rajzolok arcot. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha szeretnél még hasonló videókat látni, kérlek iratkozz fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!